A Centrum Futsal Kupa a 2016-os labdarúgó Európa-bajnokság sikeres magyar szereplésének köszönheti létrejöttét. Az EB után a Máté Szalkai Szakképzési Centrum vezetői úgy döntöttek, hogy életre hívnak egy olyan sorozatot, amelyben a centrumos iskolák csapatai megyei, majd regionális selejtezőket követően jutnak el az országos döntőbe. Az elmúlt év októberében kezdődő futsalbajnokság az elmúlt héten Nyírbátorban zárult. A futsal az nem kis pályás foci, nem nagy pályás foci, egészen más szabályok vannak, sokkal fineszesebb, fejben gyorsabb és intelligens játékosokat kíván. Én azt gondolom, hogy a szakképzés jövője abban áll, és azon áll vagy bukik, hogy tudunk olyan gyerekeket nevelni és adni a gazdaságnak szakemberként, akik ezekkel a tulajdonságokkal rendelkeznek. Gyors gondolkodásúak, gyors felfogásúak, szívük eszük a helyén van, döntéseket tudnak hozni gyorsan és jó döntéseket. Hogyha ezzel hozzá tudunk járulni a személyiségfejlődésükhez, akkor megint csak tettünk azért, hogy sikeres emberek legyenek. A futsalbajnokság sikerét bizonyítja, hogy minden évben nőtt a résztvevő csapatok száma. Csak centrumos iskolák vehetnek részt benne, szakgimnáziumok, szakközépiskolák, tehát ahol valamilyen szakmai képzés folyik. Első évben 140 csapatunk volt jelentkező, második évben 156, most a harmadik évben elértük a 160 intézményt, úgyhogy mondhatni, hogy az ország nyugati részétől a keleti végekig 160 iskola bekapcsolódott, hallott a Máté Szalkai Szakképzési Centrumról, hallott a Bethlen Gábor Szakgimnáziumról, ami Nyírbátorban van, és hál' Istennek a lelkes testnevelőknek köszönhetően körülbelül 3-4 ezer gyerek aktív sportolásához tudunk ezzel hozzájárulni. A győri Belcsényi csapata egyedülként mondhatta el a mezőnyben, hogy harmadik alkalommal is bejutott a 12-es döntőbe. Ez egy nagyon jó lehetőség arra, hogy téli időszakban, tehát mondjuk azt mondom, hogy novembertől márciusig, április elejéig a futszál, előtte tavasszal, meg ősszel, meg a fair play cupon, ami ugye kint van a szabadban, tudnak ezek a gyerekek, akik alapvetően nem labdarúgók, hanem lehet, hogy kézilabdás, teniszező, birkózó, ebben a sportágban is sikerélményeket szerezni, mellette pedig csapatépítő jellege is van, úgyhogy én azt gondolom, hogy amennyire lehetett, fölkészültünk, sose lehet az ember elégedett, mert jobb is voltuk tanul, de bízom benne, hogy arra elég lesz, hogy végre egyszer a tudásunknak, meg a befektetett munkának megfelelő eredmény jöjjön. A Bercsényi végül a második helyen végzett a győztes Karszaki Szakképzési Centrum Varró István szakgimnáziumának csapata mögött. A harmadik helyet a miskolci Szemere Bertalan Szakgimnázium együttese szerezte meg.